Az évfolyam bikájáról, Tuboly Andorról. Mit tudsz? Hogy találkoztál vele először? Tuboly Andor. Hogy találkoztam vele? Hát én nem láttam őt, ő látott engem. Én totál voltam, ő is. Megharaptam, ő nem engem. De ismerném, ne vicceljetek. Ő a legbikább a kollégiumban. Ja, az a nagyobb testű gyerek, az a nagy. Hát az egy jó gyerek végeredményben, hogyha azt vesszük, mert az Andor gyerek. Ha Andor, akkor fura röhögésről lehet beszélni. Fehér tangát is egyébként az Andor. Azt mondták az ismerőseim, hogy ezt viseli. Szóval azt hittük, hogy homokos, Bikának született. szexuál, interaktuál, Tetszik a haja. de hopa. Nem tudom, lehet rádiózni a melbimbójával. Merev alkoholista. Az a baj, túl sok merev alkoholista van itt, és Andor is hozzájuk tartozik. Mit mondjak még róla? Minden jót.